Üdvözlök, ismételem. Mindenkit látni lehet egy összeállítást. Milyen alkalmazások is vannak. Előző streamben. Meg lehet mondva, hogy erre mindenki képes. Ha netán nagy az agykapacitása, aki még nem, meg gyenge az elméje. Vagy nem érdekli. Helyette nézi a virtuális virágot, hogy nyomja másik a játékokat. Kis szocializás. Rétennek! És akkor itt valami lehet mutatva. Mutatva, mert többi videókban úgy néz ki, hogy nem volt! Miért is van ez a Linux itten? Van egy ilyen mappa. Több van. Van ez a Rufus. Az a Netbutin. Hát Rufus az... most napban jobban van. Elégedve vele! És itten ki kell választani a... az ISO-t. Például egy live-ot behúztam. És itt is van, rá lehet rakni. Be van állítva ez a flash egy 8 gigás, és start. Ugyanezzel a módszerrel rá lehet rakni a Ubuntu-t is. Mi pont ezek? Hát szerintem ezek a legjobbak. Nem a legjobb, hanem a legtöbbet lett egy időben letesztelve, hogy mennyire is stabilak. Többi nem... több is van, de azokat éppen most vannak kipróbálgatva. Ezek a két tévet már lettek, vagy többet. És ilyen egyszerűen lehet létrehozni egy buttolható flash drive-ot. Játlabban meg lehet nyomni az F7-et, vagy az F12-t, F11-et, attól függően, hogy milyen az alapnak a gyártója. Gabájtén az F11 vagy az F12 szokott lenni általában. Többinek ki van írva a képernyőn. Ha csak ilyen biztonsági mentésként meg kell fogni, nem jó a flash, automatikusan be kellene buttolnia a szállítógépnek. De nagy valószínűséggel nem fogjátok bebutolni, mert ki van kapcsolva az újabb alaplapokon a funkciók. Meg akik vesznek ilyen OM-et, arra van kitalálva, hogy az vigye el a szervizbe és nézesse át, mert egyszerűen kikapcsolják, lekódolják, te azért vetted meg a szervizben, hogy oda vidd, és ne kelljen vele törődni. És ilyen kitérő volt, és ilyen egyszerűen meg lehet feltenni rá a Live Linuxot. Köszönöm ismét a figyelmeteket, szevasztok!